Tavaly kezdtük el megválasztani az évemberét, figyelő az évemberét, akkor a megfontolásból, hogy ebben a kicsit felfordult és elbizonytalanodott világban szükség van a pozitív példákra, a pozitív példák felmutatására. Maga az ötlet, hogy év embere, díját adó, az ugye nem teljesen eredeti, hiszen világban sokan sokféleképpen próbálják megfogni azt, hogy ki lehet az év embere. A legismertebb a Time magazin például az alapján, hogy ki gyakorolja a legnagyobb hatást az elmúlt évben a világ történelmére, világ folyására. Így fordulhatott elő, hogy két egymás követő évben Hitlert, illetve Stalint választották az év emberének. Mi szeretnénk ettől tartózkodni, kifejezetten a pozitív példákat szeretnénk felmutatni. És egy olyan megközelítésből, mivel üzleti lap vagyunk, hogy ki volt az, aki nemzetközileg is mérhető, és a szabadpiaci verseny szabályai szerint mérhető teljesítményt rakott le a magyar gazdasági, gazdasági, sport, tudományos világban, kulturális világban. Tehát egy elég széles körből próbálunk meríteni. Ezért is volt az, hogy tavaly nem az üzleti körből választottunk évemberét, hanem hosszú katintát, talán nem kell külön megindokolnom, hogy milyen szempontok alapján. Egyébként furcsa pintor a sorsnak, hogy ugyanezekben a pillanatokban hosszú katinka is tart egy sajtótájékoztatót. Tavaly még ezen a díjátadón egy asztalnál együtt ültek itt az úszósport vezetésével. Gyárfás Miklós miatt adta hosszú Katinka teljesítményét, ma azt hiszem nem együtt tartják a sajtótájékoztatót. De térjünk át a 2015-ös évre. Úgy próbáltuk, hogy minél objektívebb legyen ez a kiválasztás, hogy megkértük, van nekünk a Top 200 rendezvénysorozatunk, és van a Top 200 gálán. Ezen 400, igen, több mint 400 üzletember vett részt a feleségével együtt októberben, és megkértük a Top 200 gála részvevőit, hogy gondolják végig és adják le jelölésüket, hogy ki lehetne az év embere. Ezen jelölések alapján azután a szerkesztőség a saját hatáskörében kiválasztotta azt, hogy kit tudunk a legjobban megindokolni, ki a legméltóbb véleményünk szerint erre a díjra. Nem titok, ugyan a meghívóban nem tettük közé, de nem titok, hogy a választásunk Remján Sándorra esett. Mégpedig az alábbi megfontolások alapján. Először is ugye az év 2015 Demján Sándor számára úgy kezdődött, hogy építőipari vállalata az Arkadon csődöt jelentett. Ez még nem feltétlenül alap a díjra, de azt hiszem, hogy az a megközelítés, hogy a kis hitelezőket a saját vagyonából fizette ki, ez nem annyira jellemző a hazai üzleti és gazdasági életre. Tehát azért már volt egy olyan pozitív, morális felelősségvállalás, amit szintén szeretnénk ebben a díjban tükröztetni, illetve elismerni. Utána jött az, ami viszont megkérdőjelezhetetlen, a Trigránit egy részének az értékesítése egy nemzetközi befektetői csoportnak. Ez volt az év üzlete tavaly. A hírek szerint, illetve Demján Sándornál rá is kérdeztünk, több mint fél milliárd eurós értéken sikerült úgy értékesíteni a Trigránit nevét és portfóliójának egy részét, hogy a fennmaradó portfólióval egy új vállalat, a Gránit Pólus ingatlanfejlesztő vállalat tovább gazdálkodik, és Demján Sándor továbbja is a piacon marad, illetve az üzleti életben marad. Tehát úgy sikerült egy giga üzletet létrehozni, hogy közben a vállalat, a magyar tulajdonban lévő vállalat tovább működik, és tervez az elkövetkező időszakban. Azt hiszem, hogy önmagában már ez is elég magyarázat lenne az év embere díjra, de aztán jött az ősz, és két olyan hír, ami tovább erősítette ezt a tendenciát. Az egyik az volt, hogy ősszel 1 millió eurót ajánlott fel a menekülő gyerekek körülményének a javítására. Ezt az 1 millió eurót különösen annak fényében érdemes végig gondolni, hogy az Európai Unió erre mindössze 4 millió eurót ajánlott fel, a magánember pedig 1 millió eurót. Utána pedig szintén az ősz folyamán napvilágot látott, hogy vagyonának jelentős részét jótékonysági célokra fordítja a végrendeletében.
Tehát a társadalmi felelősségvállalásnak olyan példáit mutatta, amelyek én úgy gondolom, hogy vitathatatlanná tették egy üzleti gazdasági hetilap számára, hogy 2015-ben az évembere Demján Sándor. Én azt hiszem, hogy a tavalyi évből nem csak a figyelő szerkesztősége gondolkodott így, hanem tükrözte a Trigráni teljesítményének az elismerését a World Finance magazinnak az év ingatlanfejlesztőjévé választott, a Trigránitot az év ingatlanfejlesztőjévé választották 2015-ben. A jótékonysági erkölcsi oldalról pedig az emberi méltóságért díjat kapta meg Demján Sándor, de erről részletesebben majd Lomizi Zoltán, az emberi méltóság tanácsának elnöke. Elnöke, jól mondom? Tud beszélni, úgyhogy át is adnám neki a szót. Szépen. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves Demján Sándor és főszerkesztő. Nyilvánvalóan én nem a gazdasági érdemeket, eredményeket szeretném röviden ismertetni, hanem a kitüntetést elnyerő, ezt a megtisztelő címet kapó vállalkozónak az emberi vonatkozásait, az emberi habitusait szeretném megemlíteni. Én azt gondolom, hogy a sikeres nemzeteknél fontos az, hogy a polgárai szeressék a hazájukat, és ezt nagyon sokféle módon erejéhez képest megteheti mindenki, aki ezzel egyet tud érteni. Különbözőek a lehetőségek, és lehet szóval, szólamokkal szeretni a hazát, és tettekkel is. Azok, akik tehetségük folytán nagyobb vagyonhoz jutottak, többet tudnak tenni másokért. És hogyha megfigyeljük a gazdasági élet szereplőit, akkor különféle módon viszonyulnak mindezekhez a kérdésekhez, de mi ezt a bizonyos kitüntetést, amelyet november 14-én adhattam át Demján Sándor úrnak, ezt egy szelekció után határoztuk meg, az ő személyét jelöltük ki, Demján Sándort erre a kitüntetésre, mégpedig azért, mert a gazdasági élet csúcsszereplői közül a legtöbbet a kultúra, a tudomány támogatására, az elesettek hátrányos helyzetűek segítésére ő áldozta. A magánvagyonából több mint 7 milliárd forintot adott az elmúlt években hátrányos helyzetű határon túli és határon belül élő gyermekeknek, roma fiataloknak, a legkülönbözőbb módon segítette a fiatalok szakmához jutását, az ismeretek gyarapítását. A Primissima díjjal a tehetséges fiatal és pályájuk végén, de arra érdemes módon tevékenykedő művészeket, tanárokat, sportolókat és újságírókat tüntetik ki ennek a díjnak az alapján. És említésre került az is, hogy a kísérő nélkül maradt gyerekek támogatására 1 millió eurót ajánlott fel. Én azt gondolom, hogy mivel mindezt a magánvagyonából tette, ő fontosnak érzi azt, hogy az elesetteket, a rászorulókat, a tehetségeseket, akik megfelelő forrásokkal nem rendelkeznek, támogassa, és ez egy olyan teljesítmény, amit mindenképpen el kell ismerni, mert ez a példa nagyon fontos lehet, hiszen tudjuk jól, hogy nagyon sok rászoruló van az országban, és sokan tehetnének lényegesen többet annál, amit tesznek. Ezt a bizonyos kitüntetést az Emberi Méltóság Tanácsa azok számára alapította, akik sokat tesznek az emberi jogokért, az emberi méltóságért. Az emberhez méltó élet mindenkit megillet, függetlenül attól, hogy roma családba születik, hogy fogyatékkal éli az életét, hogy nehéz körülmények között élnek a szülei, és nem tudják a taníttatását fedezni, hogy a határon túl
megkülönböztetik őt, és emiatt érik hátrányok, egészen odáig, hogy a művészet és a tudomány pártfogolása, a mecenatúra, az minden időben nagyon fontos volt, hiszen ebből a korból, amiben mi élünk, elsősorban ezek az eredmények maradnak meg, a tudomány és a művészet eredményei. Tehát az emberhez méltó életért tett adományok, támogatások, ötletek, hiszen a Prima Primissima is egy ötlet, amiben euró milliókat tölt Demján Sándor. Ezt a kitüntetést többek között átvehette Kányádi Sándor, Kozma Imre, Svejcer József, Jókai Anna, Huzánszki Jenő, Töröcsik Mari, Bodrogi Gyula és a 103 éves Tamás Ilonka néni felvidéki tanítónő, akinek a sorsát valamennyien mindannyian ismerhetik. Az indokolás szerint Demján Sándor a művészet, a kultúra önzetlen támogatásáért és a rászorulók feltanulásáért kapta ezt a kitüntetést. Én azt gondolom, hogy mindazok mellett, a gazdasági eredmények mellett, amelyről az előbb hallhattunk, és amelyek nagyon meggyőzőek, nem szabad elfelejtkezni arról is, hogy egy közéleti szereplőnek vannak feladatai, hogy a Lions mozgalom megfogalmazza, az erőseknek igenis segíteni kell azokat, akik gyengébbek, akik saját erejükből valamilyen oknál fogva hátrányos helyzetbe kerültek. Én ebből a szempontból példaként állítom Demján Sándort, és nagy megtiszteltetés volt számomra, hogy néhány héttel ezelőtt ezt a kitüntetést elfogadta és átadhattam részére. Nagyon szépen köszönöm a figyelmüket, és most már kiderült, hogy én miért vagyok itt ezen a átadáson. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, és akkor szeretnénk átadni a díjat. Ez a díj, az ötödik díjunk, mert a Szigerő Top 200 gálán a vállalatoknak idén 4 díjat adtunk át, az legeredményesebb magyar vállalat, a legjobb pénzügyi vállalat és a legmegbízhatóbb vállalatnak. Az ötödik díj pedig egy személynek jár, 2015 Szigerő az évembere Demján Sándor. Egyéni tevékenység lenne hatékony, akkor a világon nem lennének vállalatok, csak egyszemélyes szervezetek. A hatékonyság az egy csapatmunka, ahol van egy vezető, szerencse, az e tekintetben rám mosolygott, és a sikerekre fel kell készülni, kell egy jó csapat, és akkor el lehet ilyen eredményeket elérni. Mindig adtam arra, hogy a saját gazdasági tevékenységem, a csapatom gazdasági érdekei mellett közszereplő legyek, tehát a vállalkozók országos szövetségének vagyok vezetője, és az évtizedek során számomra mindig konfliktusokat szül, mert amikor nem az egyéni érdeket, hanem közérdeket kell képviselni, akkor óhatatlanul konfliktusok keletkeznek. De kívánom azt, hogy a magyar társadalomban lévő civil szervezetek azok erősek legyenek, és a saját érdekkel szemben mindig legyenek olyan személyek és vezetők, akik felvállalják ezeket tekintetben a véleményeket és a közérdeket. Ilyen nálam a MOSZ, ilyen az OTS elnöki beosztás, amit ugye nem pénzért csinálunk, sok munkával jár, sok áldozattal és rengeteg hátrányjal. Ezt el szeretném mondani, ezt a elmúlt évtizedek. Én a
amire nagyon büszke vagyok a csapatom nevében. A főszerkesztő úr is említette, hogy elnyertük a év ingatlanfejlesztő díját egész Európában. Nem tudok arról, hogy van-e olyan magyar vállalat, amelyik a saját szakmájában Európában a legelső helyen állt. Ez volt a trigránik. A 100 éve ingatlanfejlesztő angol vagy német vagy francia cégekkel szemben. Ezt egy kelet-európai bázis, ugyan nemzetközi cég nyerte el, és ezt én úgy érzem, hogy egy rendkívüli szakmai teljesítmény, mint mondtam, ez egy csapatnak a munkája. Ez is hozzájárulhatott azért, hogy a hívüzletének nevezett TPG díjúve a Trigránit nevének eladása, az egy külön ár és külön tétel volt. Tehát sikerült egy olyan márkát összehozni, ez a eredetileg a Trigránit, a Trajze és a Granit pólusból adódott. Most mi visszatértünk az eredeti céghez, tehát a Granit pólusként folytatjuk tovább. Én azt gondolom, hogy Magyarországon ezt mindenki izgat jövője, és ezt egy társadalom, egy ország, az nagyon is materiális alapon nyugszik. Nem hitem, hogy majd történnek csodák, nem politikai lózungokon, hanem konkrét kézzel fogható tevékenységben. Ez pedig a bővített újratermelés, ami a életszínvonal fejlődését megalapozza. Ebben a rengeteg konfliktus van. Magyarországon egy igaz, fejlődni azt tud, aki nem sérti meg a társadalomban az általános foglalkoztatási alapokat. Ha nagyon nagy a társadalmi parazitizmus, tehát feleslegesen foglalkoztatnak embereket, és a bürokrácia azt kitalálja, hogy az még szorgalmas és kimerítő munka is lehet, csak nincs értelme, tehát ezt akarom mondani. Ahol ezek az arányok megsérülnek, az a ország az nem tud fejlődni. Tehát a felesleges foglalkoztatás az többletadókat jelent, az azt jelenti, hogy a bére értéke alacsony, az nem tud fejlődni, életszínvonal fejlődést, ez növekedés kell, tehát ez a másik oldala, és Magyarország ebben hihetetlenül lemaradt. Ez 2003-ban volt, majdnem hazaárulással azonos jellegű volt a hitelből történő jóléti rendszer, váltás mindenki emlékszik rá. Akkor kezdte a Vállalkozók Szövetsége azt is sajtó figyelmét felhívom, mert most elindul majd lehet, hogy egy újabb háború, amiben az embereket muszáj felvilágosítani. A politikusok nem fogják, nekik nem értek. Tehát nekik az az érdekük, hogy az emberek abba higgyenek, hogy ők csodákra képesek. A sajtónak van egy feladata, az embereket felvilágosítani. Tehát, akkor Szlovákiát hoztuk példának 2003-ban, aki akkor mélyen alattunk volt, egyfőre jutó jövedelembe, életszínvonalba, mindenbe, és azokat a reformokat, amiket megcsináltak, gyakorlatilag előre lehetett vetíteni, mert mindig mindent ki lehet számolni, azt, hogy meg fognak bennünket előzni a Magyarországon. Ez 2003-ban volt, a Sopronban volt egy közgazdász randorgyűlés, és én ott elmondtam azt, hogy ha Magyarország nem változtat, akkor 10 év múlva a vándorgyűlés kivándorló gyűlést fogják nevezni. Magyarország annyira le fog maradni. És akkor természetesen mondok egy arányt, ugye az emlékezetes vita, amit Gyurcsány is köztem zajlott, amikor mondta, hogy akkor el lehet menni Magyarországról. Annak kevesen tudják, hogy az volt az alapja az érdekegyeztető tanácson, hogy megkérdeztem, hogy
miniszterelnök úr a magyar állami önkormányzati alkalmazottak, miért gyengébben képzettebbek és kisebb tudásúak, mint a szlovákok. A miniszterelnök kihúzta magát, és láttam, hogy most a szakszervezetnek mondta, hogy tetszett, és ott voltak, egy ilyen érdekegyeztető tanácsot, és mondta, hogy kikéri magának, a magyarok azok mennyire jobbak, okos, mindent elmondott, akkor befejezte, akkor megkérdeztem, és akkor miért vannak 50%-kal többen. Ugye ez a realitás, és az emberek, a lobbik, tehát amire felhívom a figyelmet, tehát Magyarország nem gyógyul meg, ha egy 1000 milliárd, annyi felesleges, az minimum, 1000 milliárd felesleges költségvetési kiadás van, a feleslegesen foglalkoztatók, 1000 milliárd. Ezért nem lehet a béreket fejleszteni, ezért nem lehet versenyképes adókat gyakorlatilag létrehozni, és Magyarország óhatatlanul lemarad, ha gazdaságilag megroppan, akkor itt az elvándorlás az folytatódni fog, és nem lesz fedezett a nyugdíjaknak, Magyarország jövője a cél. A sajtó örömmel veszi, amikor megjelenik mondjuk egy pedagógus szakszervezet, általam mindig nagyra tisztelem az oktatást, de tessék megválaszolni, hogy miért lehet az, hogy Magyarországon annyi kinevezett egyetemi tanár van, mint Németország. Azért ez egy különbség. És ha az egyetemi tanár nem olyan színvonal, és nem kapja meg a nyugat-európai bért, akkor olyan is marad az oktatás. Ennek egyetlen alapja lehet, hogy helyre kell tenni a foglalkoztatási arányokat. Nagyon szép dolog, mindenki tiszt, hogy legyen kórháza. A Magyarországnak annyi kórháza lenne, mint Ausztriának, vagy a népesség arány megfelelően, akkor abszolút nem lenne orvos hiány, meg nővér hiány sem. Csak a politika, meg az emberek, a sajtó közvetítése, amikor ezt elmondják, megsajnáltatják, ugye mindenki, az a természetes, hogy azért küzd, tehát a saját szakmájáért, de teljesen eltorzult foglalkoztatási rendszer van, és ebbe a szakmunkás képzés az tragikusan lemaradt. Ma már a vállalkozók hiába kapnak pénzt, a legnagyobb kedvezménnyel, visszatérítéssel. Nincs meg az a szakmunkás bázis, amire termelő tevékenységet lehetne végezni. Ez benne van ebbe az oktatásban is. A sajtó azt mindig örömmel visszhangozza, amikor mondták, hogy Remján azt szeretne, hogyha valaki segédmunkás lenne lenézően, pedig a segédmunkás az egy nagyon fontos személy, egy gyártásban valaki részt vesz. Munka és munka között nem lehet különbséget tenni. Tehát ezt akarom mondani. Tehát, hogy ez fizikai munkás vagy szellemi munkás. Tehát Magyarország eljutott ide. Én akkor azt mondtam, hogy azoknak a lépéseknek 2003-ban, hogy 10 év múlva Magyarország lesz a régió legszegényebb állama. Ez sajnos bekövet, Románia most utánunk, meg lehet nézni, most van, hogy milyen adórendszeri változásokat csinált, kinőtte, és nem lehet más tenni, civil szervezeteknek, vállalkozás, politika, ezt megérti, a nem állandóan szavazatot keresés lesz, arra, hogy muszáj helyre tenni a foglalkoztatási arányokat, muszáj a felesleges embereket államilag nem fizetni, hanem átirányítani olyan területre, ahol részt vehetnek termelésbe is körültek. Mire te különben indul Magyarország? Ezt mind mondom egy általam nagyra becsült lapnál, amelyik a gazdaságnak a legkomolyabb szaklapja, heti lapja Magyarországon. Tehát a gazdasági újságírók legalább azt kérem, hogy ezt az emberek között, ezt a nézetet, amit elmondom, ezt muszáj terjesztik. Magyarország jövője azon múlik, hogy lesz-e versenyképes adórendszere. Mert ha lenne versenyképes adórendszere, akkor nem történne meg az, ha a áfát is hozzáadom,
hogy 100 forint bruttó bérköltségből az áfát is levonom, amit elkölt az ember, 37 forint marad az emberek zsebében. 37. És a magyar GDP-ben a bértömeg, amit felhasználnak, az egészen tragikus európai összehasonlítás. És lehet az osztrák háromszoros bérre hivatkozni, vagy 3,5-szeresre, annyi egyfőre jutó GDP kellene, amitől messze le vagyunk maradva. Ezt kell megérteni. A társadalom anyagi alap. Természetesen lehet, hogy ehhez olyan ideológia, hogy nem kell nemzeti tőke, nem kell vállalkozó, mert akkor egy más rendszernek kell írni, akkor vissza kell térni a idézőjelbetett szocializmushoz, amit ugye bebizonyított, hogy nem működik. Tehát muszáj a gazdaságot fölpörgetni, muszáj a gazdaságról levenni a terheket, és muszáj az emberek személyi jövedelmét vásárlást növelni, ennek egyetlen egy módja van az állami kiadásoknak a csökkentése, a terhelést. És akkor ez Magyarország. Ha nem, akkor ugye az én Istenem a Széchenyi, ő mondta akkor, hogy Magyarország lesz. Ha most ezt hallgatja és látja a problémákat, akkor meg azt mondja, hogy 50 év múlva nem lesz. Tessék tudomásul venni. Senki, a fiatalok el fognak menni. El fognak menni. Tehát versenyképesség szempontjából ez Magyarország jövője a legfontosabb. És ebbe össze kell fogni ezt a vállalkozók szövetsége. Ezt mindig is minden kormánnyal vitázva tartja és mondja. Kellenek hozzá civil szervezetek, és a sajtó az alkalmas arra, kellene hozzá még politika is, az embereket felvilágosítsa arról, hogy panaszkodhat majd, ja, elküldték a egyetemről, mint tanár, és sajnáljuk, hogy mindenki a adó forintjából, lehet, hogy fizet fillérrel a jegyébe, hozzájárul az ő felesleges foglalkoztatásához. És úgy ebbe a világban, vagy Európában nem lehet futballozni, hogy azt mondjuk, hogy máshol 11-en vannak egy csapatban, na de a magyarok azok 16-on fognak játszani az Európa bajnokságon. Ez a foglalkoztatási arány közti különbség. A közgazdasági alaptétel ezeket megsérteni van szabad. Úgyhogy elnézést, ünnepelni kellene, én meg a szomorúságomat mondom el, hogy nem tekintem Magyarországot sajnos ma sikeresnek, erre nem szükség, ezt alapvetően a politika és a politikusok rontották el, azzal a populizmussal, ami Rómát is tönkretette. Hát ezt el szeretném mondani, és a korszerű emberek és a sajtó, a hazáért gondolkodó emberek gondolkodjanak el rajta, amikor különböző lobby érdeket megjelenek, és megpróbálják meggátolni, hogy valahol mondjuk közelítsünk ahhoz, hogy mi is 11-en legyünk egy kormányán. Köszönöm szépen. Köszönöm, azt hiszem, ez ilyen gondolatok, azt, hogy beszélt volt egy sajtótájékoztató újságírói kérdésekhez. Aki